Tisztelettel köszöntök mindenkit 2025 első rendes testületi ülésén. Külön tisztelettel köszöntöm dr. Holubán Csilla járási hivatalvezetőt. A megválasztott 9 fő képviselő közül 8 fő jelen van, ez a képviselőtestületünk 88,89%-a, testületi ülésünk határozatképes. Először tisztelettel felkérem Makra Gábor urat, a Pénzügyi és Településfejlesztési Bizottság elnökét, hogy a vagyonnyilatkozatokról szóló tájékoztatását megtartsa. Köszönöm a szót. Ezúton szeretnék tájékoztatást adni arról, hogy január 31-es határidőre alpolgármester úr, polgármesterasszony, képviselők, bizottsági tagok mind határidőre leadták vagyonnyilatkozataikat, ehhez a munkakörhöz, feladatkörhöz kapcsolódó jogaikat gyakorolhatják. Köszönöm szépen. A kiküldött meghívóban szereplő napirendi pontoktól eltérően teszek javaslatot az alábbi napirendi pontokra. Első, beszámoló a képviselőtestület jogkörében a két ülés között kiadott döntésekről, utasításokról, fontosabb tárgyalásokról, valamint a lejárt határidejű határozatok végrehajtásáról. Második napirendi pontunk a helyi önkormányzati képviselők, valamint bizottságok tagjainak tiszteletdíjáról szóló önkormányzati rendelet módosítása. Harmadik napirend a SÖV Kft. 2025. évi üzleti terve beszámolója a szombati vásárról. Negyedik a Sándorfalvi Építő Kft. 2025. évi üzleti terve. Ötös a Sándorfalvi Művelődési Ház és Könyvtár 2025. évi munkaterve és a 2024. évi beszámolója. Hatos a Sándorfalvi ESZ bölcsödéjének 2025. évi nyári zárvatartása. Hetedik napi rendünk a Sándorfalvi Pipacs óvodába felvételi időpont meghatározása a 2025-26-os óvodai nevelési évre. 8-as 2025. évi igazgatási szünet elrendelése. 9-es a polgármester éves szabadságának ütemterve. 10-es a 143-as 2024-ben hozott KT határozat módosítása, Délalföldi Kistérségi Többcélú Társulása, társulási megállapodás jóváhagyása tárgyában. 11-es a Sándorfalvi Idősügyi Tanács megválasztása. Zárt ülésre 2 napirendi pontot javaslok, így a 12-es napirendünk a Sándorfalvi piacon az Irénke csarnokban található üzlethelyiség bérleti jogának átadásához történő hozzájárulás. 13-as a Sándorfalvi piacon 3 üzlethelyiséget magába foglaló ingatlan 3-as számú üzlethelyisége bérbeadásáról hozott határozat visszavonása. És 14. napirendi pontunk közmeghallgatás keretében rendelettervezet Sándorfavárosi Önkormányzat 2025. évi költségvetéséről. Aki elfogadja a napirendi pontokat, kérem készfelejtésre jelezze. Egyhang, igen, köszönöm szépen. Az első napirendi pont beszámoló az elmúlt időszakról. Képviselőtársaim írásban megkapták a december-január hónapban történt dolgokat, amelyekből ki szeretnék emelni egy párat. Ma érkezett egy levél, amelyet a Szegedi Tankerületi Központ küldött, hozzájárulásunkat kérik a tornatermi öltözők, mosdók és kazánház épületének tetőszerkezetén felújítási munkálatok elvégzésére. A tetőszerkezetet megbontják és új szerkezetet fognak kialakítani. Mivel 5 napon belül kérik a választ, majd jegyzőasszony segítségét kérdezem, hogy ehhez kell testületi döntés, vagy elég az én hozzájárulásom, de gondoltam, hogy mindenféleképpen beszéljünk az első napi rendi pont keretén belül képviselőtársaimmal. Szerintem az, hogy egy működtető beruházást, felújítást hajt végre a mi vagyontárgyunkon, ilyet visszautasítani nem lehet. Tehát nem hiszem, hogy nemleges döntést fog hozni ebben az ügyben a képviselőtestület. A másik ügy, február 3-án alpolgármester úr részt vett Békés Csabán az Alföldvíz ZRT önkormányzati konzultációs tanácsán, ahol Sándorfalva városa alelnöki posztot kapott, telefonon egyeztettünk alpolgármester úrral, eddig mindig ő képviselte Sándorfalvát ebben a tanácsban, így megbeszéltük, hogy mivel személyt választanak alelnöknek, az ő személyét javasoltuk a tanács alelnökének. Én ennek nagyon örülök, mert az elnök Békés Csabai, az egyetlen alelnök pedig Sándorfalvi is, így településünk és Csongrád megye
képviselve van. Úgyhogy jó munkát kívánok, a polgármester úr. A következő pedig valamikor decemberben tárgyaltunk még az MVM-mel, és meg is érkezett az MVM levele arról a tárgyalásról, amit beszéltünk. Az, hogy milyen felújítási és karbantartási munkákat végeztek a településen, azt nem szeretném felolvasni, viszont azt is leírták nekünk, hogy mit terveznek 2025-ben és 25 után. Ezt viszont, mivel Sándorfalvát és a lakosait nagyon érdekli a mikroáramszünetek megszüntetése, ezért szeretném, hogyha itt ez hivatalosan felolvasásra is kerülne, mert más az, amikor én elmondom, és más az, amikor a szak megfogalmazása az MVM-nek adott. Általános és tervezett technológiai megoldásokat is végeznek, 3-at sorolt föl az MVM. Az MVM DMAS áramhálózati Kft. Az elkövetkezendő 3 évben mintegy 1500 oszloptrafót lát el szilikonos burkolattal, amelyek szintén a külső behatások kockázatát csökkenti. Ezt a technológiát szükség szerint szintén a Magyar Madártani Egyesület munkatársaival közösen meghatározott helyszíneken alkalmazzuk. Sándorfalva térségét is az MMF figyelmébe ajánlottuk, mint lehetséges célterületet. Az MVM DMAS áramhálózati Kft. Vezetésének döntése értelmében a továbbiakban az új középfeszültségű hálózatainkat már az Atkai holtágnál is tervezett vegyes fejszerkezettel látjuk el, a vízszintes kereszttartós megoldás helyett, a különösen érzékeny területeken pedig a meglévő vonalszakaszok egy részét is átépítjük. A megbízott, alvállalkozóként szereplő galjazási cégekkel módosítottuk szerződéseinket, ennek értelmében a galjazási feladatokat jellemzően évente 2 alkalommal végzik el. Az elmúlt hónapokban valószínűleg már önök is találkoztak ilyen tevékenységgel. Ez sajnos időként kellemetlenséggel jár majd az ingatlan tulajdonosok, mind az önkormányzat, mind az MVM DMAS áramhálózati Kft. Számára. Mivel a rövid idejű zavartatások jelentős része a vezetékre benyúló ágak hatásának is betudható, a kockázatok csökkentése érdekében jelenleg ezt a megoldást tudjuk választani. Amit az előzőeken kívül fel tudunk ajánlani, készek vagyunk egyes vonalszakaszokon közös bejárást tartani, ahol a védőtávolságon kívüli növényzet okoz problémákat számunkra. Ilyen helyszíneken az önkormányzat segítségét szeretnénk kérni az érintett ingatlan tulajdonosok kiértesítésében, felhívásában. Védőtávolságon kívüli növényzet karbantartására az MVM DMAS áramhálózati Kft.-nek nincs ráhatása. Mint személyes megbeszélésünkön is elhangzott, javasoljuk a sportpálya közelében lévő fák galjazásának megfontolását. Ha erre sort kerítenek, készen vagyunk erre az időszakra feszültségmentesítést biztosítani. Munka és balesetvédelmi megfontolások miatt ezt mindenképpen szükségesnek tartjuk. Az MVM DMAS áramhálózati Kft. Időszakosan egyes kisfeszültségű szakaszokon feszültségmentes állapotban ütemezett karbantartásokat, felújításokat végez. Ha ugyanezen érintett szakaszon akár az önkormányzat, akár az ingatlan tulajdonosok fanyesést, fakivágást terveznek, előzetes egyeztetés után garantált időtartamban fenntartjuk a feszültségmentes állapotot. Ennek magyarázata, hogy az általános szabályok szerint a meghirdetett áramszünet lehet rövidebb is az előzetesen kiközöltnél. Mindezektől függetlenül természetesen a sándorfalvi villamos energia hálózatot folyamatosan monitorozzuk, a feltárt, felismert hibákat és hiányosságokat elhárítjuk, kijavítjuk. A Magyar Energetikai és Közműszabályozási Hivatal minőségi paraméterének ugyan megfelelünk, célunk azonban az ezeknél sokkal jobb minőség elérése és fenntartása. Én úgy gondolom, hogy nem hagyják figyelmen kívül azt, hogy állandóan jelezzük a hibákat, bár én lekopogom, az elmúlt időszakban, az elmúlt 2 hónapban én csak egyszer tapasztaltam ilyen mikroáramszünetet. Ha valaki többször tapasztalt, akkor azt kérem jelezze felénk, mi eljárunk az ügyben. Úgy gondolom, az MVM, mind ahogy le is írták az utolsó mondatban, szeretnék, hogy megszűnjenek ezek a hibák. Ezzel szerettem volna kiegészíteni az írásbeli beszámolómat. Kérdés, vélemény képviselőtársaim részéről.
Képviselő úr. Köszönöm a szót, akkor kezdeném. December 19-én Sandorfát-Szatymazzal összekötő kerékpárút konzorciumi megbeszélésé voltál. Nem tudom, hogy milyen eredmény született a kerékpárút építésével kapcsolatban, illetve január 13-án Raknói Zsolttal napelemek telepítés ügyében volt tárgyalás, ez mely épületeinket érintené. Aztán van még egy olyan kérdés, nem tudom, hogy ki ellenőrzi, vagy ellenőrizve lett-e, hogy mi valamennyien a képzési kötelezettségnek eleget tettünk-e, mert a régieknek és az újaknak is van ilyen kötelezettsége. Jegyző asszony, szerintem kezdjük a harmadikkal, és várom tőled a választ. Lehet, Mert hogy mi én a képzésben nem látunk bele. Igen, lehet, hogy én rosszul emlékszem, de a kormányhivatal. Tehát akkor itt nincsen Hát semmi. nem emlékszem, hogy nekünk ilyen ellenőrzési kötelezettségünk lenne. A képviselőknek ugye egy elektronikus rendszeren kell tudomásom szerint elvégezni ezt a képzést. Én nem emlékszem, hogy nekünk lenne ilyen hatáskörünk, de lehet, hogy rosszul emlékszem. Még egyelőre nem. Ha kapunk jelzést, akkor mindenképpen hasonlóan, mint igen, ahhoz kapcsolódóan, de még nem kaptunk ilyen jelzést. Köszönöm. Köszönöm. Szerintem a vagyonnyilatkozaton kívül nincs más ilyen kötelezettségünk. Maga például az, hogy fönt van-e mindenki a köztartozás mentességes adatbázisban, vagy onnan kikerül, azt is a kormányhivatal jelzi felénk, és nem mi vagyunk kötelesek ezt ellenőrizni. Hagy válaszoljak már a másik két kérdésre, képviselő úr, jó? Jó, akkor Elnézést, hogy megszakítottalak, polgármesterasszony. Darás képviselőnek szeretném válaszolni, hogy valóban elektronikus úton kellett ezt elvégezni, és hogyha sikeresen teljesítettük ezt a kötelezettségünket, akkor e-mailbe kaptunk, hogy sikeresen teljesítettük egy üzenetet. Köszönöm szépen. köszönöm szépen. A másik két kérdésre, mivel tudtam, hogy följön a kerékpárút, ezért délelőtt telefonáltam a megyei önkormányzathoz, mert az ő kezükben van maga a tervezési része a Sándorfalvi Szatymazi kerékpárútnak. December 19-én megérkeztek a tervek, szakértőt kértek föl arra, hogy a terveket ellenőrizze, jelenleg ez folyik, és szólni fognak nekünk, amikor megkaphatjuk a terveket. Én azt mondtam, hogy mindenféleképpen úgy kell eljárnunk az ügyben, hogy december 31-ig még el is számoljunk a pénzzel. Mi ugye már kész vagyunk a saját szakaszunkkal, a szatymazi szakaszt kell megépíteni, nagyon remélem, hogy elkészül december 31-ig. De a terveket leszállították most már a megyének. A napelemek, az informális testületi ülésen elmondtam, képviselő úr, hogy minden olyan épületünkre beadtuk a kérelmet annó még az MVM felé, és mindenhova meg is terveztettük a kapcsolási rajzot azzal a céggel, akiről most beszélünk, és mivel más számokat tudott ő, mint amit fizetünk áramdíjat, ezért egy újabb ajánlattal él felünk. Ez az újabb ajánlat nem érkezett meg. Azt is vizsgálják, hogy megéri-e fölrakni minden intézményünkre a napelemet, mert azt, amit keveset használtunk, például az elmúlt időszakban a gyógykuckot keveset használtuk, oda nem érte volna meg fölrakni napelemet. Most így, hogy a fogorvosi rendelő átkerült, szerintem a következő időszakban megéri, mert sok elektromos dolgot használnak. A művelődési központra addig, amíg az nem épül meg a következő 2 évben, addig szerintem nem éri meg fölrakni, úgyhogy várjuk a javaslatokat is a cégtől, hogy mit javasol, hova rakjuk föl. De még nem érkezett meg a konkrét javaslat, ezért nincs itt előttetek. De nem tudom fejből felsorolni az összes intézményünket. Köszönöm. Más kérdés, vélemény? Képviselő úr? Köszönöm a szót. Nem véletlenül kérdeztem ezt a szatymazi kerékpárutat, tehát december 19-e óta a megyén van, hát azóta már elég sok víz folyt a Tiszán, tehát
valahogy jó lenne, ha Szatymazzal közösen meg lenne sürgetve, hogy lépjenek már benne, mert ha itt 2-3 hónapig még elhúzzák itt a vizsgálódást, akkor lehet, hogy nem sikerül szabályosan befejezni és elszámolni ezzel az úttal. Köszönöm. Ezt én is mondtam a telefonban, sőt azt is mondtam, hogy tudjuk, hogy március 15-től augusztus 20-áig nem is lehet Natura 2000-es területen dolgozni. Azt mondták, hogy ez alól viszont, mivel csak mellette megy el a kerékpárút, már felmentést kaptak, tehát nincs az, hogy csak augusztus 20 után lehet hozzányúlni a területhez. Ez már egy picit pozitív dolgot jelent az építkezésnél. Igen? Még kérdés, vélemény? Nincs? Igen, jegyzőasszony. Jaj, bocsánat, visszatérve az iskolára. Konkrétan az átadási, átvételi szerződésbe, én nem tudom, hogy hogyan fogalmaztuk ezt bele. Most megnéztem, hogy milyen hatáskörökkel rendelkezik polgármester asszony. Az ingatlanjainkra vonatkozóan megadhat bizonyos tulajdonosi nyilatkozatokat, de azok elsősorban hatósági ügyintézésre vonatkoznak. Én azt gondolom, hogy úgy tudjuk a leginkább rövidre zárni ezt a kérdést, hogyha itt az első napi rendi pontban ezt a határozatot kiegészítjük azzal, hogy felhatalmazza a polgármester asszony a tulajdonosi hozzájárulás megadására. És akkor teljes egészében rövidre zárjuk. Köszönöm szépen. Köszönöm, rendben van így? Akkor a kiegészített határozati javaslatot azzal a kiegészítéssel, amit jegyzőasszony elmondott, aki azt elfogadja, kérem készülése jelezze. Egyhangú, igen, köszönöm szépen. Második napi rendi pontunk a helyi önkormányzati képviselők, valamint a bizottságok tagjainak tiszteletdíjáról szóló önkormányzati rendelet módosítása. A polgármesteri illetményt másfajta megfogalmazásban hozza ezután a jogszabály, ezért én javaslattal élek a képviselők felé, hogy változtassuk meg mi is a képviselői tiszteletdíjakról szóló önkormányzati rendeletet, és százalékosan rakjuk bele a tiszteletdíjnak a mértékét. Mindkét bizottság tárgyalta az anyagot, először a PTB-t kérdezem, elnök úr. Bizottságunk az anyagot megtárgyalta és elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen, Humán Bizottság, elnök úr. Humán Bizottság is megtárgyalta és elfogadásra javasolja a rendeletmódosítást. Köszönöm szépen, kérdés, vélemény? Nincs? Aki elfogadja a rendelet módosítását, kérem készben és jelezze. 2, 4, 6, 7, igen, tartózkodás, nemmel szavaz, 1 nem. Jó, 3-as napi rendi pontunk, a SÖV Kft. 2025. évi üzleti terve. Igazgató úr, az idén is a tavalyi évhez képest bruttó 160 millió forint hozzájárulást igényel a Kft. Fenntartásához, méghozzá a közhasznú tevékenységének a fenntartásához. Igazgató úr, szeretné-e valamivel kiegészíteni? Köszönöm a szót. Az eddigi gyakorlatnak megfelelően alakítottam ki az üzleti tervet. Vállalkozási tevékenység, illetve az egyéb üzemeltetési feladatokból származó bevétellel kívánjuk még ezt a költséget kiegészíteni, és nagyjából egy olyan 7%-os emelést terveztünk be a tavalyi évhez képest. Erről szól most ez az üzleti terv, amit itt láthatnak a képviselők. Egyéb kiegészítés valóm nincsen. Köszönöm. Köszönöm szépen, de szerintem van a szombati piaccal igen. kapcsolatban. Igen, köszönöm. Akkor a másik fele ennek az előterjesztésnek. Beszámolási kötelezettsége van a SÖV Kft.-nek a szombati használcikkvásárral kapcsolatosan. Ennek a beszámolási kötelezettségnek itt eleget is tettem. Láthatjuk azt, hogy maga ennek a tevékenységnek a fenntartása nem volt gazdaságos, ugyanakkor azt javaslom, hogy van egy lakossági kezdeményezés erre, hogy továbbra is szeretnénk ezt megtartani. Jó közösségi program ez, és én ezt továbbra is javaslom fenntartani, azzal a kiegészítéssel, és ez nem képviselői feladatkör, hogy helyezzük át ezt az időpontot, ugyanis minden hónap második szombatján van most is, és Szegeden is egy hasonló ilyen tevékenységet lebonyolító vásár. Szerintem nagyobb népszerűsége lesz annak, hogyha ezt minden hónap első szombatjára át fogjuk ütemezni. Ennek megfelelően fogunk eljárni, és márciustól már ezt így fogjuk kialakítani, és a helyben szokásos módon adunk erről tájékoztatást.
Köszönöm. Köszönöm szépen. Az anyagot tárgyalta a pénzügyi bizottság. Elnök úr. Köszönöm a szót. Bizottságunk megtárgyalta és elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. Kérdés, vélemény az anyaghoz. Képviselő úr. Köszönöm a szót. Én az igazgató úrhoz szeretnék egy kérdést feltenni, hogy ez a használt cikk vásárra kapcsolatosan, hogy megoldható, hogy lenne valamilyen módon, és ez nyilván anyagi kérdés is, hogy ebbe a falusi hirdető, én általán csak Zöld Újságnak nevezett újságba esetleg ezt reklámozni egy picit. Az a környező településeknek az újságja tulajdonképpen mind árusok toborzására, illetve hát, hogy itt eljöjjenek ide, és hogy itt ilyen is van, tehát a látogatók és a vásárlók részére tudunk esetleg erre valamilyen forrást találni. Köszönöm. Köszönöm szépen a javaslatot. Meg fogom vizsgálni, hogy mennyibe kerül ennek a feladatnak az elvégzése, illetve hogy milyen költségeket vonz ez még maga után, ugyanis maga a tevékenységből kell majd kigazdálkodni ennek a költségét. Azt látjuk, hogy ez eleve mínuszos, próbálunk rá megoldást találni. Köszönöm még egyszer a javaslatot. Én is köszönöm szépen. Köszönöm. Más kérdés, vélemény? Nincs. Aki elfogadja a határozati javaslatot, kérem készmás jelezze. Egyhangúan köszönöm szépen. 4. napi rendi pontunk a Sándorfavi Építő Kft. 2025. évi üzleti terve. Sebestyén Márton ügyvezető igazgatót kérem ide közénk. A Sándorfavi Építő Kft. Nem kap az önkormányzattól kiegészítést tevékenységéhez. Igazgató úr, szeretné-e kiegészíteni az anyagot? Köszönöm a szót, nem kívánom kiegészíteni. Köszönöm. A PTB tárgyalta, elnök úr. Bizottságunk az anyagot megtárgyalta és elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. Kérdés, vélemény? Nincs, aki Bocsánat. Alpolgármester úr. Köszönöm szépen a szót. Néhány fontos gondolatot szeretnék kiemelni az Építő Kft. 2025 éves üzleti tervéből. Alapvetően két részre bontható a társaság működése. Az egyik tevékenység, ami szerintem a jelentősebb lesz, hogy 2025 éve jelentős beruházás fog végrehajtani az Építő Kft., amely nagyságrendileg 800 millió forintos saját beruházást eszközöl a társaság könyvébe, illetve van egy egyéb megrendelések alapján végzett tevékenységei a társaságnak, ahol vállalkozás tevékenységként fejti ki tevékenységet jelentős árbevételt realizálva, és azt láthatjuk az előterjesztésből, hogy a vállalkozási tevékenysége az pozitív szaldót fog mutatni, illetve egy olyan jelentős változást, egy olyan jelentős előlépést fog bemutatni Sándorfalva életébe, ami úgy gondolom nagyon hosszú távon meg fogja határozni Sándorfalva működését, és nagyon nagy hatást fog gyakorolni ez a beruházás Sándorfalva mindenkori költségvetésére. Ehhez szeretnék kitartást és sikeres üzleti terv végrehajtását kívánni az ügyvezető úrnak. Köszönöm szépen. Köszönöm. Még kérdés, vélemény? Nincs, aki elfogadja a határozati javaslatot, kérem készmás jelezze. Egyhangú, igen, köszönöm szépen. 5. napi rendi pontunk, Sándorfavi Művelődési Ház és Könyvtár 2024. évi munkájáról szóló beszámoló elfogadása és az intézmény 2025. évi munkatervének jóváhagyása. Igazgató asszony, szeretnélek ide kérni közénk. Szeretnéd-e valamivel kiegészíteni? Köszönöm szépen a szót, nem. Köszönöm. Mindkét bizottság tárgyalta az anyagot, először a PTB-t kérdezem. Köszönöm a szót. Egy rendkívül részletes anyagot kaptunk igazgatóasszonytól. Nagyon örülök neki, hogy ilyen sokrétű feladatot végeznek el, ilyen kevés létszámmal, ennyire szűk költségvetésből. Én köszönöm szépen önnek is és a kollégáinak is a munkáját, és nagyon sok kitartást kívánok az idei évre is. Köszönöm szépen, elfogadásra javasoljuk az anyagot. Köszönöm szépen. Humán Bizottság, elnök úr. Köszönöm szépen a szót. Szeretnénk megköszönni a 2024-es év színvonalas rendezvényeit, ennek a megszervezését a Művelődési Ház igazgatójának és a munkatársainak. Néhány dolog szóba került a bizottsági ülésen. Az egyik, hogy a kastély éppen felújítás, kibővítés alatt van, és ez évvégére befejeződik várhatóan, és ha minden jól megy, akkor a Budai Sándor hagyaték egy része átkerülhet ide. Én ennek azért is örülök, mert így még szervesebb részét képezheti a helytörténeti kiállításnak. Illetve
Szóba került az, hiszen megígértük ezt megelőzően, hogy ha lemegy az adventi időszak, akkor értékeljük, hogy mennyire volt sikeres, mennyire realizálódott az a remény, amit az egyetlen egy alkalomhoz hozzáfűztünk, és úgy értékeltük, hogy nagyon sokan részt vettek ezen a rendezvényen, nagyon sok adomány összegyűlt, ugye 3.250.000 forint, amellyel az oktatási nevelési intézményeink gyarapodhattak. Köszönjük szépen a lakosságnak ezt a pozitív és adakozó hozzáállását. Ebben az évben is ezt szeretnénk, hiszen ez így működőképes volt. Ugyanakkor semmi sem zárja ki azt, hogy az egyéb adventi hétvégéken legyen egy közös sándorfalvi gyertyagyújtás, akár kulturális műsorral ékesítve. Így elfogadásra javasoljuk az anyagot. Köszönöm szépen. Kérdés, vélemény képviselőtársaim részéről? Nincs. Én is köszönöm az intézmény munkáját. Az idén még több mindent várunk el az intézménytől, igazgatóasszonytól és kollégáitól. 20 éves a városunk, és ezt szeretnénk méltóképpen ünnepelni. Aki elfogadja a határozati javaslatot, kérem készfelejése jelezze. Egyhangú, igen, köszönöm szépen. 6-os napi rendi pontunk a Sándorfalvi Eszi bölcsődéjének 2025. évi nyári zárva tartása. Intézményvezető asszony 2025-ben augusztus 11-től 22-ig szeretné zárva tartani a bölcsödét, ekkor tartják meg a szokásos nagy takarítást. A Humán Bizottság tárgyalta, elnök úr. Köszönöm szépen, az anyagot elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. Kérdés, vélemény? Nincs. Aki elfogadja a határozati javaslatot, kérem készfelejése jelezze. Egyhangú, igen, köszönöm szépen. 7-es napi rendi pontunk a Sándorfalvi Pipacs óvodába felvételi időpont meghatározása a 25-26-os óvodai nevelési évre. 2025. április 28-án hétfőn 7-től 16 óráig, és 29-én kedden 8-tól 17 óráig a Kiskörút 1 szám alatti óvodánkban lenne a beiratkozás. A Humán Bizottság tárgyalta az anyagot. Köszönöm szépen, a Humán Bizottság elfogadásra javasolja az anyagot. Köszönöm szépen. Kérdés, vélemény? Nincs. Aki elfogadja a határozati javaslatot, kérem készfelejése jelezze. Egyhangú, igen, köszönöm szépen. 8-as napi rendi pontunk a 2025. évi igazgatási szünet elrendelése. Felkérem jegyzőasszonyt. Köszönöm szépen, tisztelt képviselőtestület! A korábbi évekhez hasonlóan törvényi, illetve kormányrendeleti felhatalmazás alapján szeretnénk kérni az igazgatási szünetnek az elrendelését. Ebben az esetben 2025, illetve 2026 évre vonatkozóan, konkrétan 2025. december 22-től 2026. január 2-áig, tehát az első munkanapunk az január 3-a lenne. Úgyhogy ez alapján szeretném kérni a tisztelt képviselőtestületet az előterjesztés megtárgyalására és a határozati javaslat elfogadására. Köszönöm. Köszönöm. Tárgyalta a pénzügyi bizottság, elnök úr. Köszönöm a szót. Évek óta működő gyakorlat ez. Azt gondolom, hogy nem csak a kollégáknak jut a családdal egy kis időtöltés az ünnepek alatt, hanem az is, hogy rezsit tudunk ezáltal csökkenteni, hogy az intézmény korlátozottan zárva van. Bizottságunk az anyagot megtárgyalta és elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. Kérdés, vélemény? Nincs. Aki elfogadja a határozati javaslatot, kérem készfemeléssel jelezze. Egyhangúan, köszönöm szépen. Kilences napi rendi pontunk a polgármester éves szabadságának ütemterve. A határozati javaslatban konkrétan le van írva, mikor szeretnék elmenni szabadságra. Bizottságok nem tárgyalták. Kérdés, vélemény? Nincs. Aki elfogadja a határozati javaslatot, kérem készfelejése jelezze. Egyhangú, igen, köszönöm szépen. 10-es napi rendi pontunk. Egy határozatunk módosítása, amit a Délalföldi Kistérségi Többcélú Társulás megállapodása ügyében hoztunk. A Magyar Államkincstár hibát talált a képviselőtestületi döntésekben, nem csak a miénkben, minden képviselőtestület döntésében, ezért módosítanunk kell a határozatunkat. A határozati javaslat konkrétan tartalmazza azt a mondatot, amit el kell fogadnunk. Bizottságok nem tárgyalták. Kérdés, vélemény az anyaggal kapcsolatban?
Nincs, akkor elfogadja a határozati javaslatot, kérem készben is jelezze. Egyhangú, igen, köszönöm szépen. 11-es napirendi pontunk a Sándorfalvi Idősügyi Tanács megválasztása. A választás, a 2024-es választásban változások voltak, ezért szeretnénk a bizottságot újra választatni. A régi tagok mindenkit javaslunk, hogy maradjon, alelnöknek viszont dr. Széll Gábor képviselő urat, a Humán Bizottság elnökét kértem föl, aki vállalja ezt a tisztséget, természetesen akkor, ha a képviselőtestület a határozati javaslatban ezt a felhatalmazást megadja. De kérjük újra minden bizottsági tagnak is. Bizottságok nem tárgyalták, sürgősségi anyag volt, kérdés, vélemény az anyaggal kapcsolatban? Nincs. Aki elfogadja a határozati javaslatot, kérem készben is jelezze. Egyhangú, igen, köszönöm szépen. Elfogytak a nyílt ülésre vonatkozó anyagaink, zárt üléssel folytatjuk. Tisztelettel köszöntök mindenkit mai testületi ülésünkön. A testületi ülés 14 órakor kezdődött, már túl vagyunk 13 napirendi ponton. A 14. napirendi pontunk rendelettervezet Sándorfalva városi önkormányzat 2025. évi költségvetéséről. Ezt nyílt ülésen és közmeghallgatáson kell tárgyalnunk. Már 11 éve az a szokás, hogy egy PPT-n keresztül mutatjuk be a költségvetést, mert azok a száraz számok, amiket igaz, hogy mi megjelentettünk fönt a honlapunkon, olvasható maga a költségvetési rendelettervezetünk, azok olyan száraz számok, hogy sokkal jobb, hogyha ilyenkor átbeszéljük az egészet, hogy hogyan is alakítottuk ki, hogyan alakul Sándorfalva a költségvetése. Az összeállítás előtt egyeztetünk, informális testületülést tartunk, mindent átbeszélünk, mert az a cél mindig, hogy itt a testületi ülésen már elfogadjuk a költségvetést, mert azt mindenkinek tudni kell, hogy egy önkormányzat akkor jut hozzához a normatívához, amit az állam ad az intézménye működtetéséhez, ha elfogadott költségvetése van. A 2025 éves költségvetésünk sem jobb, mint az előző évek voltak. Nem tudom azt mondani, hogy nagyon sok mindent fogunk építeni, nem várok csodát ettől az évtől, mégis szerintem csodákat fogunk művelni a településen. Az idei év költségvetésének jellemzői, hogy továbbra is szeretnénk megfelelő színvonalon az intézményhálózatunkat üzemeltetni, a városüzemeltetési feladatokat ellátni. Szeretnénk a pályázatainkat befejezni, szeretnénk pályázati forrásokat keresni, vagyonunkat forgatni, működtetni, méghozzá az a célunk, hogy a bevételeinket növeljük, mert ha nem növeljük, akkor tényleg csak egy bizonyos szinten tudjuk tovább működtetni az intézményeinket, és a pályázatok befejezése után nem lesz pénzünk saját beruházásokra. A célunk egy olyan önfenntartó önkormányzat megteremtése, ami utána 100 év múlva is alapja lehet Sándorfalva fennmaradásának. Tehát a célunk a fenntartható, folyamatos fejlődés biztosítása. Minden normatíva alapja, amit az államtól mi kapunk az intézményeink működtetéséhez, a lakosságszám. Minden évben büszkén mondtam, hogy sajátosan nőtt elég sokat Sándorfalva lakos létszáma. Az idén van az első év, amikor azt kell mondani, hogy csökkent 44 fővel. 8538-an élünk a településen. Ez nem azt jelenti, hogy sokkal rosszabb helyre kerültünk a megyében, mert továbbra is Csongrád megye 6. legnagyobb települése vagyunk. Még mindig 1000 fővel többen élünk Sándorfalván, mint Kistelekén, és 2000 fővel többen, mint Mórahalmon. Mégis az hozta az élet, hogy a lakosság számunk nőtt. 79 babánk született, viszont sokkal magasabb a halálozási számunk, 95-en hunytak el a tavalyi évben Sándorfalván. És a beköltözők száma pedig most először nem pozitív volt, hanem -38. Én körbe kérdezgettem a többi önkormányzatot is, hogy állnak, és aztán olyan adatokra bukkantunk, amik
amik minden település életében egy kicsit csökkenést is idéztek elő, valahol pedig növekedtek, és hogy mi ez a szám. Vannak olyan állami pályázatok, amik előírják, hogy csak akkor lehet fölvenni, például ilyen a csok, vagy ilyenek az MVH-s támogatások, ha azon a településen lakik. A választás után hozzám is bejött egy sándorfalvi, aki azt mondta, hogy rám szavazott, és másnap pedig beiratkozott szegedi lakosnak, mert egy olyan pályázathoz sikerült hozzájutnia, amihez ő neki szegedi lakosnak kell lennie. Tehát azok a számok, amiket látunk, az nem biztos, hogy fedezi azokat a dolgokat, amiket átélünk. És ez nem is igazán jó, mert ő továbbra is itt él közöttünk, ezt a járdát használja, utat szeretne a ház elé, de nem mi kapjuk utána a normatívát, hanem az a település, ahova be van jelentkezve. De szerintem ezt is az állam majd egy idő után rendbe fogja rakni. A mi feladatunk, hogy olyan Sándorfalvát építsünk ebben az évben is, hogy ez a csökkenő tendencia megálljon a lakosság számban. 7%-kal több lett a költségvetésünk főösszege, átléptük a 3 milliárd forintot. 2024-ben csak 2,8 milliárd forintos volt a bevételünk és a kiadásunk. A bevételeink, továbbra is a bevételeink nagy részét állami támogatásból kapjuk, és működési támogatásként ezekből fedezzük az intézményeink működtetését. És a bevételek szétválogatva, a települési önkormányzatok általános támogatására azért kaptunk kevesebbet, mert csökkent a lakoslétszámunk, és ott a lakoslétszám határozza meg, hogy mennyit kapunk. Köznevelési feladatokra is nálunk ilyen az óvoda, az iskola ugye nem hozzánk tartozik, állami fenntartásban van. 39 millióval többet kapunk, jól mondom? Igen. Viszont azért kapunk többet, mert központi béremelés volt, 21,2%-os béremelést kaptak a pedagógusok, és az állam ezt a béremelést nem az önkormányzatokkal gazdálkodtatja ki, hanem normatívaként ideadta. Többet kapunk a gyermekétkeztetési feladatokra, aminek én nagyon örülök, mert annak ellenére, hogy azt mondják, hogy általában lefinanszírozzák a feladatokat, pont a gyermekétkeztetési feladat volt az, hogy nem volt elég az a normatíva, amit kaptunk a gyerekek étkeztetésére, nekünk kellett még többet hozzárakni. Vannak egyéb saját bevételeink is, amit természetesen nekünk kell kitermelni. A kommunális adónkat tavaly novemberben emeltük. 10 év után most először 10 000 forinttal indultunk, 16 000 forintra emeltük föl. És nem azért, mert szerettük volna sújtani a lakosságot, hanem bizonyos körülmények arra kényszerítettek bennünket, hogy előre gondolkozzunk. Az iparűzési adónk 200 millió volt tervezve tavaly, 246 milliós bevételt hozott az iparűzési adó, ezért mi az idei évre is 246 milliót tervezünk. És nem is tudunk többet tervezni, mert indul egy olyan program, aminek az a neve, hogy versenyképes járások program, annak a fedezetét pedig az önkormányzatok adják össze nagy részét, méghozzá úgy, hogy a 2024-ről 2025-re történő adónövekményt elveszi a magyar állam tőlünk, és berakja ebbe a pályázati alapba. Tehát nem is tudunk többet betervezni, mert ha többet terveznénk, azt nekünk be kellene fizetni a közös kasszába, amit igaz, hogy egyszer majd visszakérhetünk, bár még nem tudjuk, hogy mennyit kérhetünk vissza belőle, de az eltűnik, tehát nem merünk többet tervezni, mint a tavalyi teljesítés. Ugyanakkor azt is tudjuk, hogy a béremelések, a több mint 10%-os áremelések azt követelik meg tőlünk, hogy a működtetéshez rakjunk be plusz pénzt. Most kellett az tavaly novemberben úgy dönteni a képviselőtestületnek, hogy kénytelenek voltunk a lakosság segítségét kérni az adóemeléssel, hogy ami kiesik majd az iparűzési adó emelkedésével, azt most közösen adjuk össze, hogy bizonyos dolgokat tudjunk működtetni.
Önök mondhatják azt, hogy de hát ad az állam az óvodára, ad a bölcsödére, ad ilyen kötelező feladatokra, viszont azt is önöknek tudni kell, hogy nem ad olyan feladatokra például, mint az orvosi rendelők működtetése. Hogy az orvosi rendelőben, a gyermekorvosiban 24 fok legyen, egy fillér normatívát nem kapunk rá. Ezeknek az emelkedése azt hozta, hogy valahonnan elő kell teremtenünk. Maximálisan beraktuk az egyéb bevételekbe a saját vagyonunknak a plusz termelését, kiadunk mindenféle kérhetek kacsévizet. Mindenféle helyiségünket, hogy bevételt teremtsünk, az iparűzési adót elveszi tőlünk, akkor valahonnan össze kell adnunk azt, hogy mindent tudjunk működtetni. Ezért kellett ahhoz hozzányúljunk, hogy 10 000 forintról 16 000 forintra emeljük föl a kommunális adót. A legrosszabb dolog adót emelni. Én úgy gondolom, hogy az a plusz 6 000 forint az nem megy rossz helyre, már csak azért sem megy rossz helyre, mert azért vannak ilyen beállított költségeink, hogy nem sokára a kollégáim beadják külterületi útépítés pályázatot, ahova rakunk 5% önerőt, amit valahonnan elő kell teremteni. Vagy vannak olyan dolgok, amiket úgy kell megteremteni, amiről még nem is tudunk, hogy történni fog, de a héten elpusztult a könyvtárnak a fűtése, az rögtön plusz 400 000 forint, amit kivesz tőlünk. Bármikor ott állunk a bölcsödénél, hogy elpusztul a kazán, az utolsó javítását vállalta a szerelő, az több millió forintba fog kerülni. A Kölcsey utca óvodánál, Rákóczi utcai óvodánál szintén kazán problémánk van. Nem tudjuk előre tervezni, de ha elpusztul, akkor viszont valahonnan elő kell teremteni azt a pénzt. És emiatt volt az, hogy mi azt kértük, hogy most emeljünk a kommunális adón, és ezeket a pénzeket ezekre kell félre tennünk. Nem biztos, hogy ennyi lesz az egyéb saját bevétel, mert a maradvány igénybevétele című sort, azt majd csak akkor fogjuk tudni, amikor teljesen lezártuk a 2024. évet, tehát lehet, hogy a valós költségvetésben, vagy a költségvetés módosításánál más számokat fogunk látni. Mivel mindenkit az adóbevételek érdekelnek, ezért külön kimutatást készítettünk önöknek. A tavalyi tény kommunális adó 38 millió volt, most 18 millióval várunk többet, 56 milliót terveztünk a kommunális adóba. Az iparűzési adót elmondtam önöknek, hogy a versenyképes járások miatt nem is tudunk más tervezni bevételben, csak a beszedett 246 millió forintot. Idegenforgalmi adóban tervezzük a tavalyi terv 1 millióját, bár már látjuk előre, hogy ezt nem biztos, hogy fogjuk tudni hozni, mert a Platán szálláshely bezárt. Egyéb adókban, késedelmi pótlékban pedig kevesebbet tervezünk, mert reméljük, hogy mindenki jól fogja fizetni helyesen, mármint helyes időben fizeti be az adóját, és nem kell késedelmi pótlékot vagy bírságot kivetni. Talajterhelési díjjal viszont már nem is számolunk, mert nagy rész, 99%-a a sándorfalvi lakosoknak rákötött a szennyvízre. 288 millió helyett így 305 millió forint adóbevételt tervezünk. Ami egy település életét még nagyon meghatározza, az az iparűzési adóbevétel, és szeretném nem csak a saját iparűzési adó bevételünket megmutatni önöknek, hanem a mellettünk levő településekét is. Nagyon sokszor hallom azt, hogy de Sándorfalva város, 6. legnagyobb települése Csongrád megyének, akkor mi miért nem tudunk városhoz méltó dolgokat csinálni, csináljunk mi is olyat, mint Mórahalom csinál, vagy Kistelek, vagy Szentes, vagy Csongrád. Mi azért nem tudunk, mert egy gyönyörű helyen lakunk. Ez a gyönyörű hely viszont adja nekünk, hogy nincs iparunk, nincs saját bevételünk. A mi adóerő képességünk, amit a magyar állam állapít meg, az 17.722 forint. 4%-ot emelkedett 17.034 forintról, de még mindig nem érjük el azt a 32 000 forintot, ami fölött be kell fizetni az államkasszába, illetve nem jár kiegészítés. Mi a 34 000 forintnak az 50%-ánál tartunk, tehát igazán a szegényebb települések közé tartozunk.
És ha megnézzük A5, mi tervezünk 246 millió forintos adóbevételt, ő 1,4 milliárdot. Ott az adóbevétel, az egyfőre jutó 251 000 forint. Kisteleken is sokkal több, 89 000 forint. Mórahalmon 120 000 forint, Szentesen 95 000 forint, mi pedig ott állunk a sor végén 28 000 forinttal. Ebből sokkal kevesebb dolgot lehet megvalósítani, mint a többi településnek. Ezért nekünk másképp is kell gondolkozni. Nekünk olyan beruházásokat kell, akár önkormányzati saját beruházást megteremteni, ami majd plusz bevételt fog hozni a településre, és nem építhetjük föl az életünket arra, hogy majd a vállalkozások az iparűzési adó befizetésükkel megteremtik a jólétünket. A kiadásaink is ugyanannyi, mint a bevételünk, mert egy önkormányzat nem lehet nyereséges. Itt a bevétel egyenlő a kiadással, és a kettő között pedig lévő részt úgy hívjuk, hogy ebből nem, azt úgy hívjuk, hogy szabad tartalék. Sajnos az idén mi nem tudunk szabad tartalékot tervezni úgy, ahogy tavaly sem, és tavaly előtt sem tudtunk. Mégis, ha valami évközben valami történik velünk, akkor azt kell átgondolnunk, hogy melyik feladatból csippentsünk le, és azt át tudjuk-e rakni. A kiadásaink 1/3 még mindig a személyi juttatások viszik el, 150 dolgozónk van, ekkora munkabérrel. És a másik 1/3 pedig a beruházásaink, és ez egy jó arány, mert azt jelenti, hogy ha nincs is saját pénzünk arra, hogy saját beruházást csináljunk, van annyi pályázati pénzünk, hogy a teljes költségvetésünk majdnem 1/3 mégis beruházást tudunk létrehozni Sándorfalván. Szeretném önöknek bemutatni az intézményi finanszírozást. Az önkormányzati kiegészítés sor az, amit nekünk még hozzá kell rakni egy intézmény működtetéséhez az állami normatíván felül. Egyedül a SÖV Kft. Az, a Városüzemeltetési Kft.-nk, aki ugyanakkor a támogatást kap, amire szintén nem kapunk, vagy csak 1/3 kapjuk normatívának, a többit az egyéb bevételekből kell hozzárakni, 160 millió forintot rakunk oda. A többi intézményhez pedig nem is keveset kell odarakni. Egy tőoszos fórumon voltam, ahol az egyik polgármester azt mondta, hogy végre egy év, amikor az óvoda finanszírozását teljesen odaadja 100%-osan az állam az önkormányzatnak. Hát az volt az első, amikor hazajöttem, hogy megnéztük Margóval, hogy mi is megkapjuk-e azt az állami támogatást, hogy ne kelljen az óvodához hozzárakni egy saját fillért sem. És azt kellett látnom, hogy csak kell hozzáraknunk. Szomorúan tesszük hozzá, és mégis örömmel tesszük hozzá ezt a 10 millió forintot, és ha ez nem lenne, akkor lefinanszírozná, tényleg megkapnánk azt a pénzt, ami elég az óvoda működtetésére, viszont ebből a 10 millió forintból a fejlesztő pedagógust alkalmazzuk. Most már nem heti 3 órában jön ki Sándorfalvára a sándorfalvi gyerekekhez egy fejlesztő pedagógus, hanem saját állandó alkalmazottunk van. Sajnos egyre több az esenis gyerek, vagy másfajta problémákkal rendelkező gyerek, és szerintem nekünk felnőtteknek kutya kötelességünk segíteni a fiatal szülőket, hogy ne máshova kelljen elhordani a gyerekét, sőt kutya kötelességünk segíteni azt a gyereket, hogy olyan fejlesztést kapjon, hogy utána teljes értékű felnőttként tudjon majd a nagyvilágban élni. Úgyhogy ezt a 10 millió forintot hozzá kell raknunk az óvoda működtetéséhez. Ami az életünket az elmúlt években nagyon meghatározták, és állandóan hallották tőlem, hogy rezsimizéria van, és állandóan csak azt mondtam, hogy jaj, viszi a pénzünket, szeretném megmutatni, hogy hogyan változtak az árak. Nagyon durván. A 2023-as évhez, ha ahhoz hasonlítunk, és ott szálltak el nagyon az árak, akkor kellett ahhoz is hozzányúlnunk, hogy kikapcsoltassuk félig, csökkentsük a közvilágításunkat. Ha megnézzük, hogy akkor a Pipacs óvodában
263 forintot fizettünk az áramért, most 2025-ben csak 58 forintot kell. De ha a gázt nézzük, az meg még durvább, mert 23-ban 1197 forintot fizettünk a gázért, az idei évben 31 forintot fogunk. Úgy gondolom, hogy ez is kezd normalizálódni, ezek most már úgy, ahogy normálisak, kifizethetőek, és nem kell hozzányúlni olyan szolgáltatásokhoz, hogy bármelyiket csökkentsük. De ez nem azt jelenti, hogy a hivatalban 22 fokban ülnek a kollégáink, ott a felnőtteknél megtartottuk a 20 fokot minden intézményünknél, hogy továbbra is a spórolás maradjon előttünk, nem szabad addig herdálnunk az önkormányzat pénzét, de soha nem herdáltuk, ezzel nem azt akarom mondani, hogyha még mindig van egy olyan 100 millió forintos sor, egyéb sor a költségvetésünkben, aminek még nem tudjuk, hogy miből fogjuk megoldani a bevételét. Viszont van egy olyan rezsinettó változás, amire nem számítottunk, az pedig a víz és a csatornadíj. 2024-ben vettük azt hirtelen észre, hogy valami nincs rendben a számlánkon, mert nem volt akkora hírverés neki, mint az áramnak és a gázdíj emelésének, mert nem érintette úgy a lakosságot, nem volt olyan változás, viszont nagyon nagy változás volt, hogy az 580 forintos alapdíj 2023-ról 24-re 841 forintra, sőt a piacon 31.851 forintot fizetünk. Ez 400%-os emelés jelentett. A csatornadíjak, amit még 2023-ban 302 forintot fizettünk, 1661, a piacon pedig 62.916 forint. És ha nézzük a vízdíjnak az emelkedését, és ezt önök azért nem érzik, mert csak az önkormányzatoknál, a vállalkozósoknál történt meg ez a víz- és csatornadíj emelése, a 136 forintos vízdíj 576 forintos. A 373 forintos csatornadíj a fogyasztás után 881 forintos lett. Amikor belefértünk egy nyári locsolásba, hogy szép zöld növények legyenek a településen mondjuk 1 millió forintba, a tavalyi évben 2,5-3 millió forintba került ugyanannak a területnek a locsolása. Mindenki szereti a szép zöldet, viszont át kell gondolnunk, hogy mekkora zöld felületeink lesznek, mert ha továbbra is marad ez a nyári hőség, mint ami volt, és ilyen árakkal kell locsolnunk, és ennyi a locsolási összeg is, csak akkor a csatornadíjat nem fizetjük, a gatyánk rámegy a locsolásra ahhoz, hogy szép zöld felületeink legyenek. De mivel mi szép, széles utcákat tartunk, a lakosok előtt zöld felület van, a közös tereink zöld felületűek, egyedül csak a piactéren van, hogy ne legyen sára a vásárosoknak, nagyobb felület kövezve, kell a locsolás, vagy pedig oda van az összes növényünk, úgyhogy a képviselőtársaim erről mindenféleképpen még most tavasszal a locsolási idény előtt beszélnünk kell, hogy merre induljunk el. Mondtam önöknek, hogy nem lesz pénzünk igazán pályázat nélküli beruházás megvalósítására. Itt ebben mutatjuk be önöknek, hogy milyen megvalósítás alatti pályázataink vannak. Egy rendezvényközpontot fogunk kialakítani, mi művelődési központnak hívjuk, és a választás alatt visszahallottam, hogy na épül a 6. művelődési ház. Nem a 6. művelődési ház épül, hanem végre egy helyen fogjuk tudni azokat a feladatokat tartani, amit eddig 5 helyen kellett megvalósítani. A könyvtár most is külön marad, bár az én álmom az lett volna, hogy egy nagy épületbe rakjuk az egészet, viszont jöttek a lakossági igények. Jöttek a nyugdíjasok, hogy szeretnének külön klubhelyiséget, többször találkozni, nem csak havonta eggyel. Megalakult egy ifjúsági klubunk, akik elmondták, hogy hetente szeretnének találkozni. Megkerestek a motorosok, hogy visszajönnének hozzánk klubhelyiségbe, és nem maradnának ott, ahol most vannak. És még jöttek mások is, akik szeretnének klubhelyiségeket, és így abban maradtunk, hogy a nagy 300 fős nagyterem megépítése után
a SZIK-ben nem mennek vissza azok az irodák és azok az üzlethelyiségek, hanem átadjuk, mint klubhelyiséget azoknak a csoportoknak, akik igenis szeretnének közösséget építeni a településen. Egy önkormányzat nem létezik közösségek nélkül, viszont azt is tudjuk, hogy a közösségek sem tudnak működni az önkormányzatok nélkül, de hát maga a közösség és az önkormányzat az ugyanaz. Mi vagyunk lakosok, és ha a lakosság igényez, akkor erre kell elindulnunk. És akkor nem kell 5 helyen ügyelnünk, 5 helyen tartanunk bármit is, egy helyre hozzuk az egészet. Tehát nem a 6. épül, hanem azt, amit az elődeink szétdaraboltak, mi egy helyre szeretnénk rakni. Kerékpárút építése Szatymaz és Sándorfalva között, ez azért ennyi pénz, mert hogy mi már felújítottuk a teljes alkotmány körútunkon a kerékpárutunkat, szélesítettük, nagyon jól látni rajta, hogy mindenki elfér, nincsenek göcsörtös dolgok, tudják használni, viszont van még a Szatymaz-Sándorfalva közötti kerékpárútból egy ilyen pici rész, mert nekünk még egy kerékpárutat kell építeni a Vitéz utca és a Szegedi utca között. Ennyi a mi kötelességünk a következő időszakban, hogy a többi része megépüljön a kerékpárútnak, a Szatymaz feladata és Szatymaznál van az a pénz. Ma Darázs képviselő úr rákérdezett erre, hogy hol tart az ügy. Nem is mi intézzük, nem mi vagyunk a Gestor önkormányzat, hanem Szatymaz. Úgy tudom, hogy megérkeztek a tervek, jelenleg szakértők nézik át, nehogy kimaradjon belőle. 2025. december 31-ig nem csak el kell számolni a pályázati pénzzel, hanem meg is kell építenie Szatymaznak ezt a kerékpárutat, nekünk meg ezt a pici részt. Úgyhogy nagyon remélem, hogy ez az év, vagy év vége, a következő év eleje újabb kerékpárutat hoz Sándorfalvának. Van egy komplex turisztikai fejlesztésünk, tavaly is említettük önöknek, most viszont már lehet látni, hogy elindultak a beruházások. A kastély azért van zárva, mert a tetőtér beépítése folyik. A platános kocsmát, vagy a platánkocsmát megvettük a sportpályánál, ott egy pihenőpontot építünk ki, egy újabb közösségi hely a sándorfalviaknak találkozásra, illetve a Nádastónál folytatódik annak a sétánynak a bővítése, amit örömmel látok, hogy nagyon sokan használnak. Rengeteg fénykép fölkerül a netre, és egyre több esküvői képet is látunk, hogy a fiatalok esküvői fotózási helyszínnek a mi sétányunkat választják. Van egy jelenleg elszámolás alatti pályázatunk, amire a piachoz az eszközöket vették, mert nem saját erőből, illetve csak 25%-ot kellett hozzárakni, amíg bent a csarnokban vannak hűtők, az mind önkormányzati tulajdon, azt nem az árus hozta, és ehhez 75%-os pályázatot tudtunk hozni. Jelenleg várunk 2 pályázati elbírálást, azt ígérték, hogy az első negyedévben ez megérkezik. A rendezvényeink megtartására a következő már nem csak 5, hanem csak 4 évre, mert eltelt már 1 év ebből az 5 évből. Bruttó 4 millió forintot pályáztunk, illetve a Nádastó Szabadidő Parkban a kerékpáros turizmushoz egy kis szállást fogunk tudni építeni, amire bruttó 63 millió forintot pályáztunk, remélem meg is fogjuk kapni. Azt mondtam, hogy az idén nem fogunk nagy dolgokat csinálni, mert nincs rá elég pénzünk, mégis nagy lépéseket kell előre tennünk, és előkészítés alatt van, pont a rezsicsökkentés érdekében. Az a lépésünk, amit már tavaly elindítottunk, hogy zöld beruházások legyenek a településünkön. Termálvíz kaszkádrendszert szeretnénk kialakítani, az 1-es ütemben termálkutat szeretnénk fúratni, a 2-es ütemben az intézményi rendszerünk fűtését szeretnénk átalakítani, hogy termálvízzel fűthető legyen minden intézményünk. A 3. ütem pedig balneológia, egy melegvizes fürdő kialakítása lenne. Mindig változik az életünk, és ehhez a 3 ütemhez egy 0. ütemet is hozzá kell rakni. Alpolgármester úr segítségével elindítottuk, hogy lépjünk egy újabb lépést előre
a termálvize kialakítása érdekében, és kiderült, hogy kell egy nulladik ütem, amikor a terület engedélyezését indítjuk el, és maga az, hogy Sándorfalván termálkutat fúrhassunk, meg használhassuk, kb. 70 millió forintjába kerül ez az engedélyeztetése. Tehát még akkor nem csináltunk semmit, de 70 millió forintnak kellene a zsebünkben lenni, hogy magát a területet tudjuk engedélyeztetni, hogy itt valamikor majd termálkutat fúrjunk. Azért nem vetem el az egészet, és lépjünk előre, mert van egy olyan top pluszos pályázat, ahol államtitkári bemutatót tartottak, és elmondták, hogy Szeged, Domaszék, Algyő mellett Sándorfalva is egy zöld programos pályázati meghíváson tudunk részt venni. 4,2 milliárd forint lesz majd abban a programban, és oda fogjuk tudni berakni ezeket a zöld beruházásokat, és nem szeretnék úgy járni, hogy amikor kijön a pályázat, akkor kapadozunk, és nem vagyunk kész bizonyos dolgokkal, ezért inkább így szépen lépünk mindig előre. Úgy, mint otthon is, ha át akarjuk alakítani a lakásunkat, akkor elkezdünk gyűjtögetni. Mi itt most nem pénzt tudtunk gyűjteni, hanem olyan szakmai dolgokat, amiket már elkészítettünk ahhoz, hogyha kijön a pályázat, akkor azonnal tudjunk lépni. Napelemes rendszereket szeretnénk az intézmények tetejére. Én nagyon remélem, hogy ezek már most nyár elejéig megépülnek. Természetesen jön testület elé, most még csak egy bérleti konstrukcióban, a későbbiekben viszont a saját tulajdonunkban mennének át ezek a napelemes rendszerek, viszont már spórolni tudnánk a napelemes rendszerekkel. A beruházásainknál pedig megpróbálunk hőszivattyús rendszereket építeni az új épületeinkben. Előkészítés alatt van még 2 dolog. Tudjuk, hogy meg fog jelenni nem sokára a versenyképes járások program, viszont 4 olyan dologra írták ki, amire még nem tudjuk, hogy mitre lépjünk, mert mi nem vagyunk járási székhely. Amire pályázhatunk majd ebben a programban, térségi alapinfrastruktúra és elérhetőség fejlesztése. A mi lakosaink 51%-a Szegedre jár be dolgozni, és nem ide járnak be hozzá, tehát utazással kapcsolatos dolgokat nekem most nem jut eszembe, de úgyis le fogunk ülni, és ötletelni fogunk, hogy mit tudunk rá beadni. A másik, amire tudunk majd pályázni, vagy tudnánk pályázni, térségi közszolgáltatások fejlesztése. Nem vagyunk járási székhely, nincsen olyan térségi dolgunk, amiben bele tudnánk folyni. Egyedül a kormány az ablak, ami térségi feladatot is ellát, de az meg kormányhivatalos, az nem önkormányzati. A harmadik dolog, amire tudnánk pályázni, az a térségi gazdaságfejlesztés. Elmondtam önöknek, hogy a mi adóerőképességünk azért alacsony, mert természetvédelmi terület és Natura 2000 terület van körülöttünk. Nincs olyan helyünk, ahol igazi nagy gazdaságfejlesztést, pláne térségi jellegűt hajtsunk végre. A negyedik, amin tudunk indulni, bár már azt hallottam, hogy a teljes járási programnak csak a 30%-a lehet településüzemeltetés. Ott tudunk indulni, de nem tudjuk, hogy a többi település is mire fog pályázni. És mi Szeged járásban, a Nagy Szeged mellett, 12 település mellett, nem tudom még, hogy fogunk labdába rugni, mert az információk szerint a polgármesterek fognak dönteni, hogy melyik településnek mennyi pénz jut. Ez volt az alapprogramban, azóta már hallottunk mást is, meg hallottunk még mást is. Szerintem, amikor majd kijön maga a járási program, akkor fogjuk látni, hogy mi is történik ebben. De az biztos, hogy a 2024-ről 25 évre történő iparőzési adó plusz bevételünket be kell fizetnünk ebbe a programba. A harmadik dolog, ami azt mondtam, hogy nagy dolog fog történni az életünkben, az a 3 egységes kereskedelmi üzletközpont kialakítása. Tavaly is beszéltem erről, most is kell, hogy beszéljek erről, és hogy miért. Sokan azt vágják a fejemhez, hogy eladósítottam, vagy a testület, mert nekem a 9 szavazatból 1 szavazatom van, és a többségünk megszavazta, hogy építsük ezt a 3 üzletközpontot.
Nem úgy van, hogy ide jön a multi, és azt mondja, hogy én hozzátok akarok jönni, mondd meg, hogy hova jöhetek. Nem így jöttek. Úgy jöttek, hogy mi kerestük meg őket, és azt mondták, hogy hoppá, pont jönnek Móra-Halomra, Pepco és Rosszmann miatt, akkor ellátogatnak Sándorfalvára is. Még arra is emlékszem, hogy délelőtt 11 órára jöttek hozzám, ketten voltak, és azt mondták, hogy ők már 2 óra hosszája itt vannak Sándorfalván, körbenézték a településünket, az, amit ők találtak a neten, az egy dolog, de itt is körbenéztek, és elmondták, hogy innentől idáig, ha ezen a körön belül tudunk helyet adni annak, hogy ők idejöjjenek, és ők nem építenek, ők vagy bérelnek, vagy egy építettbe, egy újonnan, ha mi megépítjük, vagy valaki megépíti, akkor beköltöznek, de ők nem építenek. Ha tudunk helyet adni, meg tudjuk mondani, hogy ezen a körön belül van lehetőség, akkor maradnak. Ha azt mondom, hogy nincs, akkor ők nem ülnek le kávézni, mert a múlt ideje drága, akkor elmennek egy másik településre, ahonnan szintén kaptak megkeresést. Ez a kör, ez körülbelül annyi, hogy a piactól a Dózsa-György utca 2-ig, tehát még a gyógyszertár az kellett volna nekik. A mozi épülete már kieső dolog volt, de még egy szolgáltató ház az kellett volna, de kicsi, és körülbelül hát a templom helyére nem engedtem volna, vagy a kastélyudvar, vagy bármit is rakjunk. Körülbelül ez a kör volt az. És azóta én már beszéltem településfejlesztőkkel is, hogy hiába Sándorfalvának mértani középpontja a Kiskörút, az az óvodarész, vagy a Bikakaszáló, mindig is legforgalmasabb rész, ez a rész marad, ahol a templom van, ahol az önkormányzat van, ahol a piac van. Ezek a legértékesebb részeink. És nem akartak máshova elmenni. Így indultunk el arra, hogy akkor nézzük meg a piacnak az üres helyét. Először úgy volt, hogy ne reckírozzunk, és jöjjön egy külső vállalkozó, építse meg a 3 boltot, legyen az ő reckírozása, hogy bejön-e. Ugyanakkor a bank azt mondta, hogy ő bárkinek csak úgy ad hitelt, hogyha nem csak a 3 megépült épületre fogják a jelzálogot rárakni, hanem magára a területre is. Na, akkor ijedtem meg, hogy mi van, hogyha nem fogják tudni fizetni a részleteket a vállalkozó, aki majd megépíti, akkor elveszítjük mi is a piacot? Mert annól, amikor egy vállalkozó megkeresett bennünket és párt akart építeni egyedül, akkor a testület kimondta, hogy a belvárosunkat, a piacot nem adjuk el. Tehát bérbe adjuk akár 25 évre is a területet, de el nem adjuk a saját területet. És itt ijedtem én meg. És ráadásul a bank egy olyan ajánlattal jött, hogy nem kell eladósítani magát az önkormányzatnak, sőt nem is az önkormányzatot mondta, hogy legyen a hitel felvevője, hanem inkább egy for-profit cég, és az önkormányzatnak van 100%-os tulajdonú for-profit cégje, a Sándorfalvi Építő Kft., hanem projekthitelt ad, és azt vizsgálja meg, hogy akik betelepülnek ide, azok milyen bevételt fognak fizetni, abból hogyan tudja majd a cég visszafele fizetni a hitelt. Így indultunk el, és így választotta ki a képviselőtestület azt a hitelt, amire rámondtuk, hogy igen, és most ott tartunk, hogy a hitel aláírása megtörtént, még nem hívtunk le belőle semmit, viszont azok az anyagok, amiket a kollégáink, a pénzügyes kollégáink készítettek, amit átszámoltak a bankosok, és megkaptuk rá kormány engedélyt is, az azt mutatja, hogy most 25 vagyunk, most indul a beruházás, a 29. évtől, 2029-től pozitív bevétele lesz a cégnek. Tehát lehet, hogy kell visszafele fizetnünk a hitelt, de a bevétel és a hitel fizetése után már plusz pénz marad a cégünknél, de a cégünk pénze az a mi pénzünk is, tehát ha minden jól megy, akkor rendben leszünk. Én csak egy mérlegképes könyvelő vagyok, de van közöttünk 2 közgazdász is, egy közgazdász,
aki viszont szintén átnézte az egészet, és mivel ő is képviselő, és a felelősség súlya rajta van, elmagyarázta nekünk, hogy miért lesz ez jó, mit fog hozni a jövőben. Sőt, volt olyan testületi ülésünk, ahol azok a képviselők, akik kételkedtek az egészben, kérdeztek meg vállalkozót közöttünk, hogy ő mit csinálna, és a többség megszavazta, hogy induljunk el. Egy nagy vallomással tartozok, főleg sándorfalvi női lakosoknak. És egy kicsit magamat is hibásnak érzem benne, túl sokáig döntöttünk, túl sokáig nem húztuk az időt, raktunk össze mindent, a Pepco visszamondta a szerződését. Viszont jó hírem van, mert a Pepcohoz hasonló árukészlettel rendelkező KIK az, akivel most tárgyalunk, sőt, változás is van, és jó van, te mást látsz. Ami úgy van a kivetítőn, hogy tartalékterület, oda nem egy 400 négyzetméteres, hanem egy 530 négyzetméteres bolt fog épülni, és egy KIK fog nyílni. Jelenleg a szerződéskötés tárgyalása folyik közöttünk, húzogatjuk, mi is többet akarunk, ő is többet akar, de szerintem úgy, ahogy a Spárral és a Rosszmannal is meg tudtunk állapodni, velük is meg fogunk tudni állapodni. Tehát az, amitől tartottak azok, akik nem szavazták meg az egészet, hogy mi van, ha elmegy valaki, én azt mondom, hogy ahogy mondta nekünk a Pepco, hogy elment, rá 2 hétre már itt volt a következő jelentkező, a KIK-ként, hogy ők bérlőként jelentkeznek nálunk. Úgyhogy ha ez megépül, akkor megteremtjük az egyik lábunkat, és még sok ilyet kellene teremtenünk, amivel az önfenntartó önkormányzat felé lépünk, mert abban nem hiszek, hogy nagyon magas adóerőképességünk lesz. És egy idézettel szeretném zárni a költségvetésünk bemutatását. Ha összejövünk, az a kezdet, ha összetartunk, az a haladás, és ha össze is fogunk, az lesz a siker. Én hiszek az összefogásban, hiszek abban, hogy egymás ellen indultunk a választáson, megmérkőztünk, és a lakosok választottak, és maga a választás utáni időszak, ez a 4,5 év, ez arról kell, hogy szóljon, hogy mi képviselők megmutassuk, hogy Sándorfalva érdekében, a jövő érdekében össze tudunk fogni, mert akkor lesz sikeres ez a város. Köszönöm szépen, hogy ezt végighallgatták. Remélem nem voltam nagyon hosszú, mert szeretek sokat beszélni. Mivel közmeghallgatáson vagyunk, először nem a bizottságokat és a képviselőtársaimat kérdezem a költségvetésről, hanem a tisztelt lakosságot, akik megjelentek, hogy van-e kérdésük, bármiről kérdezhetnek, mert a teljes település minden lépése, minden pillanata a költségvetésünktől függ, viszont jegyzőkönyv készül a közmeghallgatásról. Arra szeretném kérni a felszólalót, hogy mondja a nevét és a lakcímét. Köszönöm szépen. Én Teres Mihályné vagyok, a Petőfi utca 72-ben, az Alvég óvodával szembe. Szeretnénk kérni gépállomáshoz zebrát, mert nagyon sokan leszállunk, meg a közvilágítás este azért nagyon rossz. Rosszak a járdák, még én is akarlom a 16 000 forintos kommunális adót. És én szeretném azért, hogy nem csak a központ legyen szép, akkor legyen szép a fölvég is, legyen szép az alvég is, mert csak a központról szól a történet, az alvég az meg a fölvég az valahol el van felejtve. Úgyhogy nekem ennyi kérésem volna. És ja, hát lassan oda haladunk, hogy Sándorfalva egy tanyaközpont lesz, nem egy kisváros. Akkor mielőtt én válaszolok, visszakérdeznék, hogy ezt miért mondod? Mert miért mondom, Zsuzsi, nincs semmi
összejövetel nem tartozik ide, semmi kulturális események nincsenek, semmi nincs. Ugyanúgy nincs semmi. Se boltok nincsenek, semmi nincs. Nincs. Van a nagybolt, meg van arra, se a Földvégben nincs bolt, se az Alvégön. És rengeteg idős lakik arra. Jó, akkor válaszolok. Köszönöm Jó, szépen, most már szívesen. értettem, hogy miért tanyaközpont. Zebra a gépállomásra, erről már régóta beszéltünk, viszont ahova ti szeretnétek a buszmegállóhoz zebrát, oda nem lehet rakni. Van egy olyan szabály, hogy a buszmegálló előtt 5 méterrel, mögötte meg 9 vagy 7 méterrel lehet csak zebrát rakni. Hiába telepítenénk oda zebrát mondjuk 3 millió forintért, mert hogy attól, hogy fölfestünk oda egy zebrát, nekünk kötelességünk odavinni mindkét oldalra egy-egy világítást is, körülbelül ez 3 millió forint tervezéssel mindennel együtt. De nem a 3 milliót csokallom, hanem mivel nem a buszmegállóhoz közvetlenül lehet rakni a zebrát, hanem előtte 5 méterrel és mögötte 7 méterrel, továbbra is, ahogy leszálltok a buszmegállóról, ott menne át mindenki. Vagyis beleraknánk egy csomó pénzt a zebrába, de nem használna a lakos. Én megértem, nem én hozom a szabályokat, Kati, nem én hozom a szabályokat, ezt a közút mondta el nekünk, az nem önkormányzati út, hanem a közúté állami tulajdon, és sajnos ilyen szabályok vannak. Rakjunk oda, de akkor én kérlek, hogy te legyél a felelős azért, hogy akik leszállnak a buszról, a zebrát használják, és ne csak így ott átvágjanak. És az lesz az igazán veszélyes, mert tudni fogja az autós, hogy a zebránál mehet át a gyalogos, de nem ott fog átmenni, hanem továbbra is a buszmegállónál. Közvilágítás. A közvilágítást mindenhol visszakapcsoltuk, ez egy örökölt közvilágítás. Amire volt pénzünk, ott elindítottuk a ledesítést, és szerintem a Sövényházi út, a Hunyadi utca, Alkotmánykörút és az Ady Endre utcának egy részre már ledesítve van, és ott világosabb is van. Kértünk a tavalyi évben árajánlatot további ledesítésre, a teljes település ledesítésére. Kaptunk is 200 millió forintról ajánlatot. Nincs 200 millió forintunk arra, hogy a teljes települést ledesítsük. A kollégáim a tegnapi napon küldtek el egy árajánlatkérőt az MVM-nek, mert amit kapunk közvilágításra normatívát, azt számolgattuk Margóval, hogy kb. 11 millió forint lenne az, amit a tavalyi ledesítéssel meg tudunk spórolni abból az állami normatívából, amit kapunk. A 11 millió forintból pedig elindítanánk tovább a ledesítést, és így települési részeket ledesítenénk. És nem csak ledesítenénk, tehát az nem abból állna, hogy ahol most égő van, azt kicserélik, mert ilyenkor újra kell terveznie az MVM-nek az egészet. Mi azt is kértük, hogy ahol kevesebb, például a Kishomok közben tudom, hogy az utca végén meg a közepén van egy, valamiért így építették meg az elődeink, az MVM-nek az elődje, oda biztos, hogy kell sűrűbben, tehát sűrítenénk is. De ha nincs pénzünk, ha nincsből nem lehet építeni. Az idén kb. 11 millió forintunk lesz csak. Hogy mikor érünk oda a ti utcátokhoz, azt nem tudom. Járdaépítéses programunk volt az előző ciklusban szerintem 3 éven keresztül. Összeszámoltattam a kollégákkal, 100 millió forintot fordítottunk járdaépítésre. És azt csak mi raktuk hozzá, a lakosok körülbelül a munkájuk értékét ugyanekkora értékben hozzárakta. Nagy a településünk. Több mint 60 kilométer utunk van, az azt jelenti, hogy 120 kilométer járdánk lenne mindkét oldalt. Szóval nincs rá annyi pénzünk. Továbbra is azt kell mondanunk, láttad a számokat? Láttad a számokat? A nincsből nem tudunk építeni. Most mondtad, hogy a 16 000 forintot sokallod a plusz 6 000 forintot kommunális adóra. Egy ház előtt, egy ingatlan előtt, bocsánat, most mértük föl azokon a helyeken, ahol nincs aszfaltos út, és ugye 2 oldalról is laknak,
egy ingatlanra 1 millió forintba kerül az a 4,5 méteres útnak a megépítése. Egy járdának az építése ilyen 300 és 500 ezer forint volt akkor, az a térkő, amit mi adtunk a lakosoknak ingatlanonként. Akkor számolt ki hozzá, légy szíves, a te 16 ezer forintod, mert nézzük azt, hogy az a 16 ezer forint, te azt várod el, hogy a te házad előtt mi legyen. A 16 ezer forint mire elég? Egy dolgot ne várjon tőlem a település. Nem tudok fénymásolni pénzt, és nem tudok csodát tenni. Én lennék a legboldogabb a világon, hogyha arról kellene beszélnünk, hogy 1,4 milliárd forintot mely utcákra rakjunk el, hogy csináljunk olyan beruházásokat, mint Szegeden most a Gogol utca, hogy háztól házig járdát építenek, fákat ültetnek, utat újítanak föl. Most voltam nem olyan rég Botka polgármester úrnál, alpolgármester úrral, ő a tanúm rá, azzal kezdte, hogy ők 5,1 milliárdot befizetnek az állam kasszájába szolidaritási adóra. Mi mennyit fizetünk? Mi nem fizetünk. A mi egyfőre jutó adóerőképességünk 17 ezer forint. Annyi, amennyit most a lakosok mostantól 10 évig hozzá se nyújtunk a kommunális adóhoz, befizetünk. Az 16 ezer, ez 17 ezer. És akkor mondtam, hogy 10 millió az óvodához, nem tudom hány, 111 millió a bölcsödéhez, az idősek otthonához, a tanyagondnoki szolgálathoz. Tehát lehet sokalni a 16 ezer forintot, de végül is amit elvársz tőlünk városüzemeltetés, arra nem elég. 160 millió forintot adunk a városüzemeltetésnek a teljes településre, az összadóbevételünk, kommunális adóbevétel, ha mindenki befizeti most a 16 ezer forintjával, és 75%-ot fizet csak a külterületi lakos, az 56 millió. 56 millió. 1/3 fizetik a lakosok, annak, amit a településünk teljes üzemeltetésére kell fordítani. Csodát nem tudok teremteni. De szerintem szépen megyünk előre. Mindig is itt éltél Sándorfalván, tudod, hogy milyen volt 30 évvel ezelőtt, 20 évvel ezelőtt, 10 évvel ezelőtt, és teljesen másképp néz ki a település. Csak akkor még más pénzekből gazdálkodtak, mint ahogy most. Láttad azokat a rezsiszámokat is, amiket nekünk fizetni kell, és azt valahonnan elő kell teremteni. És a legrosszabb dolog az volt a tavalyi évben, amikor azt kellett javasolnom, hogy nyúljunk hozzá a kommunális adóhoz. Nagyon-nagyon rossz volt. De nekünk is meg kell azt látnunk, hogy mi nem egy nagyváros vagyunk, nagy iparterülettel, egy kisebb település, és ha túl akarjuk élni, ha azt akarjuk, hogy a gyerekeink és az idéseink is megfelelő szolgáltatásokat kapjanak, akkor össze kell adnunk. Sajnos össze kell adnunk. A tanyaközpont, ezzel pedig nem értek egyet. És mondom, hogy milyenek voltunk 30 évvel ezelőtt, 20 évvel ezelőtt, 10 évvel ezelőtt. Ma volt a művelődési központnak, vagy a művelődési házunknak a beszámolója. 24 nagy rendezvény volt, ahol 10.095-en vettek részt, és sorolhatnám, hogy hány csoport van. Vannak itt a nyugdíjas klubból is egy páran, a nőklubjáról is lehetne beszélni, hogy hány összejövetel van, csak téged, Kati, nem látunk a rendezvényeken. De akkor ne azt mondd, hogy tanyaközpont vagyunk, ha te nem tudsz eljönni. Nagy örömmel szeretnélek tájékoztatni, hogy új bolt nyílik a Rákóczi utcában. Megvették azt a boltot, nem sokára fogják nyitni. De ez nem is önkormányzati feladat. Nem az önkormányzatnak kell konditermet üzemeltetni, és lásd, egy vállalkozó nyitott, és sokan járnak. Nem nekünk kell boltot üzemeltetni. A boltok azért zártak be a vállalkozók boltokat, mert ti, lakosok, nem mentetek vásárolni. Ha nincs bevétele, nem tudja fenntartani magát. Az a bolt azért zárt be, mert nem mentek a lakosok. Én nagyon örülök, hogy Aranymesi mégis belevág,
és azt mondta, hogy ő nézi azokat az időseket is, akik arra fönt laknak, és egy nagyon szép boltot, elmondta a terveket, hogy milyen csili-vili bolt lesz. Én nagyon örülök annak, hogy ott boltot nyitnak. De ez nem önkormányzati feladat. Ez a 3 boltnak az építése sem önkormányzati feladat lenne akkor, hogyha nem önkormányzati területen épülne. De nincs olyan másik terület a településen, itt a belvárosban, ami ekkora lenne és magánszemély lenne. Magánszemély is ajánlott föl nekik sokkal kisebb területet, ahova nem akartak építeni, mert ők nem építenek. Úgyhogy ez nem önkormányzati feladat. De lehet bennünket összehasonlítani Szatymazzal, lehet bennünket összehasonlítani Kistelekkel, Docccal. Kisteleki csoportból ismerősöm írt nekem, hogy Kisteleken azt írják a csoportjukban, hogy Bezzeg Sándorfalván ez is van, az is van, amaz is van. Vasárnapi piacon kivel találkozok? A szatymazi jegyzővel, mert ide jár át, mert nálunk ez egy olyan szolgáltatás, ami máshol nincs. Nagyon sajnálom, ha ennyire negatívan látod azt a települést, ahol élsz. Nem szabad ennyire negatívan látni. Elég baj. Tegnap voltam egy ismerősömnél, ahol ebből nehéz lesz jegyzőkönyvet írni, de engedjétek meg, hogy Kati ilyen, úgyhogy nem is fogom leállítani, nagyon régóta ismerem, aki azt mondta, hogy 2 kuncsaftja is a családjával költözik Sándorfalvára, már tavaly kijöttek a karácsonyi adventi rendezvényünkre, azóta eljöttek még másfele és körbenéztek, és úgy döntöttek, hogy Szőregről átköltöznek Sándorfalvára, mert ez az a település, ami olyat tud nekik nyújtani, így sokadik látásra, hogy itt telepedjenek le, és itt neveljék fel a gyerekeiket. Az, hogy olyan sok gyereket tologatnak a településen, az pont azt mutatja, hogy a fiatalok ide telepszenek le, itt akarják fölnevelni a gyerekeiket. Én még cipőt se húzok olyat, ami töri a lábamat, nemhogy egy olyan helyre vinném el a gyerekeimet lakni, ahol rossz a közbiztonság, ahol nincs ez, nincs az, nincs amaz. Azon kell törnünk a fejünket, hogy a 3. bölcsödét is megépítsük, mert protekciót kérnek a szülők, hogy bekerüljenek a bölcsödébe. 300 fővel működik az óvodánk. Büszkék vagyunk az óvodánkra. Olyan óvónőink vannak, akiket példaként mutatnak mindenhogy, olyan jó szakmai közösség van. Szatymazról áthordanak ide gyerekeket. Akkor miért mondjuk, hogy ez egy szar település? Dehogy az! Ezt kikérem magamnak. Akkor nem laknánk ennyien, akkor kevesebben laknánk, mint Mórahalmon, és kevesebben, mint Kisteleken. De ez nem ezt mutatja. Bocsánat, hogyha heves vagyok, olyan vagyok, Kati, mint te, úgyhogy bocsánat. Én is. Jó, ez volt. Szerintem válaszoltam. A zebránál még futunk köröket, de sajnos nem mi hozzuk a szabályokat. Nem mi hozzuk a szabályokat. Jó, köszönöm. Szerintem válaszoltam mindenre. Még kérdés? Nincs más? Akkor köszönöm szépen, folytatjuk a testületi ülésünkön a képviselőkkel. Mindkét bizottság tárgyalta az anyagot. Először a pénzügyi bizottság elnökét kérdezem, elnök úr. Köszönöm a szót, bizottságunk megtárgyalta, és igen, láthatjuk azt, hogy az előző évekhez képest is abban nehéz helyzetben vagyunk, hogy nincs annyi bevételünk, amennyi fejlesztést és olyan módosításokat kellene végrehajtanunk, ami lakossági igény is, és azt mi is látjuk. Nyilván mi is tisztában vagyunk azzal, hogy mire kellene fordítani azt a pénzt, ami nem áll rendelkezésünkre. Igen, előremutató azok a fejlesztések és azok a törekvések, amik azt fogják majd eszközölni jó pár év múlva, hogyha megvalósulnak, és azon vagyunk, hogy ezek meg is valósuljanak, hogy ezeket a hiányzó bevételeket elő tudjuk teremteni, és a későbbiekben ezeket a nem plusz szolgáltatásokat, mint az útjavítás, mint a közvilágítás fejlesztése, mint a járdaépítés, közösségi helyeknek a kialakítása, ezeket egyszer meg tudjuk valósítani. Ahhoz viszont ez a 60%-os helyi iparűzési adónak az emelése, vagy kommunális adónak az emelése, ez nem elég. Láthatjuk, hogy ilyen költségvetési számok mellett ez a 16-18 millió forintos plusz jövedelem, de sajnos ezt nem fogja fedezni. Bízunk benne, hogy ez a költségvetés előbb-utóbb több lehetőséget fog majd adni arra, hogy
nagyobb kerettel tudjunk gazdálkodni. Sajnos egyenlőre ezzel kell beérnünk. És ez sem kis feladat volt ezt a költségvetést megalkotni. Nagyon sok órát, időt eltöltöttünk vele, és nem azért ülünk ilyen csöndbe itt képviselők, mert nem tudnánk ehhez hozzászólni. Órákat nem azt mondom, hogy vitatkoztunk, mert nem vita volt az, hogyha véleményt nyilvánítunk és cserélünk, de látjuk mi is azt, hogy ebből többet egyenlőre nem tudunk kihozni. Úgyhogy elfogadásra javasoljuk a költségvetést. Köszönöm szépen. Humán Bizottság elnök úr. Köszönöm szépen a szót. Én is azt gondolom, hogy az adottságoknak, a lehetőségeknek megfelelően ez egy átgondolt, óvatos összesítés. Jó néhányszor összeültünk és egyeztettünk, megnéztük azt, hogy honnan lehetne még lefaragni, hogy máshova jusson. Azt gondolom alapjában véve, hogy ez egy jó mutató, hiszen nem csak az alapfeladatokat próbáljuk ellátni belőle, hanem olyan plusz feladatokra is próbálunk fókuszálni, mint hogy legyen az óvodában fejlesztőpedagógus, legyen rendezvényközpontunk, legyen 3 új üzletünk, és vannak mindezekhez nehézségeink is. Nehézséget jelent az, hogy az iparűzési adó egy részét elvonják, nehézséget jelent az mindannyiunknak, hogy a kommunális adót emelni kellett, és nehézség az is, hogy a rezsi még mindig magas. De ezen nehézségek ellenére azt hiszem, hogy érvényesül az a motto, amit a mai bemutató elején láttunk, csak nem annyira elemeztünk, de majd én ezt megteszem. Itt arról volt szó, hogy ha vannak elképzeléseink, és ehhez van akaratunk, akkor a jövőt azt építhetjük. És azt hiszek abban, hogyha ezt a mai irányt elfogadjuk, akkor még inkább egy szép és élhető Sándorfalva lesz, méltón ahhoz, hogy idén vagyunk 20 éves város. Elfogadásra javasoljuk a költségvetést. Köszönöm szépen. Képviselőtársaim, kérdés, vélemény az anyaghoz. Képviselő úr. Köszönöm szépen a szót. Ennyi pénzből kell gazdálkodni. Adjon egy lakosra 9-szer annyi iparűzési adó jut, mint Sándorfalván. Gondolkozzunk egy picit. Mi lenne, ha nekünk nyugdíjasoknak 9-szer annyi lenne a nyugdíjunk? Mi lenne a dolgozóknak 9-szer annyi lenne a munkabére? Ugye másképp beszélgetnénk? Én Algyői polgármester kollégának mondtam ezelőtt 27 évvel, hogy az a különbség, hogy ti a Vanon vitatkoztok, mi Sándorfalván pedig a nincsen vitatkozunk. Mert ezt úgy lehet csak összehasonlítani a két települést. Ennek ellenére azért van valami, és ha táblázatba vissza lehetne menni a kommunális adóhoz, akkor mindjárt mondanám is, hogy mi az, amit sikerült találnom. Tehát kommunális adó, ugye a 10 000 forintjával számolva 38 millió forint volt. Ennek a 60%-a 22,8 millió forint, tehát akkor nem 18 milliónak kell lenni a növekménynek, hanem 22,8-nak, vagy legalábbis a szokás. Képviselő úr, mi azt az összeget raktuk, amikor az előterjesztés megvolt, és körbe úgy számoltuk, hogy ha mindenki él a 75%-os kedvezménye, akkor ennyi lesz a bevétel. Nem mertük túl tervezni. Akkor mondom, eddig is éltek vele, tehát eddig is meg volt ugyanaz a kedvezmény. De most a teljesre. Nem mindenki élt vele. Jó, mindegy. Ez volt a novemberi testületi anyagban. Jó, értem. Én ennek ellenére ott látok valami esélyt, hogy ott több lesz a bevétel. Mi is, de nem mertük túl tervezni. Jó, ha több lesz a bevétel, akkor mindjárt arra mondanék is valamit. Ami probléma, említetted a locsolási gondokat, ugye, hogy oda biztos, hogy több pénz kellene, annak érdekében, hogy az elültetett kisfák, meg az a fű, akármi virágos részek, hogy azok életben maradjanak, ne az legyen, hogy ültetés után 2 héttel vége van, illetve fásítás. Hát mivel a testületben én vagyok a legfiatalabb, ezért én szorgalmazom legjobban a fásítást, mert jó lenne, ha minél több fa lenne elültetve a belterületen, és itt a lakosságot is kérném, hogy azok is szálljanak be, azok mindenféleképpen, aki előtt nincs fa, illetve ha olyan szomszéd van, aki előtt nincs fa, akkor azzal beszéljenek. Hiszen a fák azok port fognak, szelet fognak, árnyékot adnak,
és bizony akkor, amikor sivatagosodunk, amikor 38-40 fok van, akkor jó lenne, hogyha lenne egy kis árnyék. Illetve a harmadik tétel, amit mondanék, az aszfaltos utak kátyúzása. Tamakra Gábor képviselőtársammal beszéltük, hogy igen, kevés az az összeg, ami ott van. Ha sikerülne valami plusz pénzt találni, akkor én javasolnám, hogy ez a 3 témára legyen több fordítva. Köszönöm. Köszönöm szépen. A kommunális adónál elmondtam, hogy annyit terveztünk, amennyi a novemberi anyagban van, nem szeretnénk túltervezni. Ne gondoljuk azt, hogy jobban néz ki a költségvetésünk, próbáljunk reális költségvetést. A locsolásról beszéltünk, mindenféleképpen oda kell figyelnünk. Fásítási programban az idén is pályázunk, 25 fára pályáztunk, én úgy tudom, hogy a kollégáim már adják be a pályázatot. Az aszfaltos utak kátyúzásával pedig nagyon egyetértek, sokkal többet kellene elfordítani. Nagyon remélem, hogy sikerül visszahozni egy top pluszos pályázatunkat, amiben új utakat építenénk, és remélem, hogy a régieket is el tudjuk kezdeni majd felújítani, mert egyre rosszabbul néznek ki az útjaink. És én nagyon remélem, hogy a 3 boltból bejövő bevétel, az pont ezeket a fejlesztéseket fogja segíteni, mert ezekre, mint például aszfaltos utak kátyúzására nincs állami normatíva, nincs pályázat. Viszont ezeket is meg kell oldanunk sajnos, mert hogy tönkrementek az útjaink. Az pedig, hogyha van ötleted a plusz kommunális adó bevételére, szeretném fölhívni a figyelmedet egy 92.092.500-as tételre, ami egyéb bevételként szerepel a költségvetésünkbe, de még nem tudjuk, hogy honnan jön az a bevétel. Amik most pluszban teljesülnek, ezt kellene először, hogy csökkentsék, ahhoz, hogy az összes feladatunkat el tudjuk látni. Köszönöm szépen. Más kérdés, vélemény? Alpolgármester úr? Köszönöm a szót, és első körben szeretném megköszönni a polgármester asszonynak azt a részletes beszámolót, amit a 2025 évi költségvetésről elénk tárt. Én a saját szemszögemből szeretnék néhány fontosabb, általán fontosabbnak ítélt számot kiemelni ebből a költségvetésből. Azt láthatjuk, hogy a 2025 éves költségvetésünk főösszege 3 milliárd forint, egyezően a bevétel és a kiadási oldallal. A bevételi oldalon alapvetően 4 főbb tételből származnak az önkormányzat bevételei, ilyenek a normatív támogatások, ide tartoznak a működési bevételek, a kapott támogatások, valamint a saját bevételek. Ezek közül 3 olyan, amire nagy hatással sajnos nincs az önkormányzatnak, a normatív támogatásokat fölülről állapítják meg, tehát erre nagy hatásunk nincs. A működési bevételek esetén ugye helyi adóról, illetve kommunális adóról beszélünk, az önkormányzatnak nem szándéka a további adóemelés, így is nagyon magasnak értékelik a lakosok azt az emelést, amit a kommunális adó tekintetében végrehajtott az önkormányzat. Harmadik bevételi forrásunk a támogatások, ezek általában célzottan jönnek a településre, és a 4-es számú bevételi sor pedig a saját bevételek. Ezek azok a bevételek, amit az önkormányzat a saját létesítményen keresztül béleti díjbevételeken, vállalkozási tevékenységből tud a város életébe előteremteni. Tehát erre úgy látom, hogy ebből a 4 paraméterből, amire közvetlen ráhatása és nagy ráhatása lehet az önkormányzatnak, azok a saját bevételek. Most áttérnék a kiadási oldalról, alapvetően a polgármester asszony is elmondta, hogy 3 típusú költségelem van, ami a kiadási oldalon fölmerülhet. Az egyik költségelem, ami a költségvetésünk 1/3-át viszi el, az a személyi jellegű kifizetések, ebben nagy változtatási lehetőséget nem érzek. Második harmadként említette a polgármester asszony a beruházási kiadásainkat, és harmadik pedig az összes többi működési költség, ami fölmerülhet egy település működése során. Én nagyon szépnek értékelem azt a számot, hogy a költségvetésünk 1/3-át jelenleg is beruházásokra tudjuk fordítani, de én kicsit kitekintenék a költségvetés szigorú számai közé, és az építők által végrehajtandó beruházást is ebbe a költségvetési sorba sorolnám, és ebben az esetben már azt látjuk, hogy beruházásokra az önkormányzat több mint a bevételének az 50%-át fogja fordítani 2025-ös terv szerint, és csak 25% a személyi jellegű ráfordítások, valamint 25%-ot fog kitenni a működési költségeknek az összege.
Most azt gondolom, hogy a személyi jellegű juttatásokon nem nagyon tudunk módosítani, változtatni. A működési költségek csökkentése az pedig az általunk elért eredmények, az általunk elért életszínvonalnak a csökkenésével járna, tehát ezen sem érzem azt, hogy tudunk jelentősen változtatni. A beruházási költségeknél meg az az örömteli információ számomra, hogy a beruházási költségek jelentős része olyan beruházások finanszírozására fordítódik, amely a saját bevételeknek a növekedését eredményezheti vagy az önkormányzat életében. Ide tartozik a 3 egységes bolt megépítése, én ebbe a körbe sorolom a művelődési központnak a felépítését, illetve azok a turisztikai bevételek vagy beruházások is abban az irányban hatnak, ami a bevételeknek a növekedéséhez vezet. Úgyhogy én összességében azt látom, hogy az önkormányzat által felállított költségvetés stabil. Én nem érzem azt a pessimizmust, amit kicsit éreztem a polgármester asszony mondandójából. Én azt érzem, hogy a beruházásokra fordított több mint 50%-os keret az igenis előremutató évet jelent Sándorfalva életébe, és én nagyon bízok benne, hogy ezekkel a számokkal teljesíteni tudjuk a 2025-re kitűzött céljainkat, és ezeket ezen a szinten tudjuk megvalósítani. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen. Azért volt egy kicsit pessimista hozzászólásom, mert azt látom, hogy nagyon sok lakos csak azt érzi beruházásnak és előretekintőnek és fejlődésnek, ami a saját ingatlanja előtt történik. Nekünk kell másfajta beruházásokat is létrehozni ahhoz, hogy bevételt teremtsünk, hogy abból a bevételből tudjuk megteremteni az ő ingatlanja előtti beruházásokat. Róka fogta csuka, de valahogy így kell élnünk. Köszönöm szépen a polgármester úr. Még kérdés, vélemény? Nincs? Akkor szavazás jön. 3 döntést kell hozni képviselőtestületünknek. Aki elfogadja a költségvetési rendeletünk megalkotását, kérem készfelesse jelezze. Egyhangú igen. Második döntésünk, aki elfogadja a költségvetési végrehajtási rendeletünket, kérem készfelesse jelezze. Egyhangú igen. És aki elfogadja az előterjesztés határozatát, kérem készfelesse jelezze. Egyhangú igen. Köszönöm szépen. Ez volt az utolsó napirendi pontunk. Én nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek a közmeghallgatásunkra. Kati, nagyon szépen köszönöm a mondandódat, de azzal nem értek egyet, hogy tanyaközpont vagyunk. Te úgy érzed, de nagyon sokan nem érzik, úgyhogy én ennek viszont nagyon örülök. Úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek, hogy eljött. Következő hónap utolsó csütörtökén testületi ülést tartunk. Várjuk Önöket arra is szeretettel.